szerencsétlen ember. Könnyektől párás szemüvegében ül a színpadon, s nézik őt apró tors tükrökként a szempárok. Mit mondjon szerencsétlen, ha mindenki hallja? Talán érdemesebb csendben maradnia. Nem találom a feladatom. Nincs itt dolgom. Mindenki, akik vagytok szerte szét a világon, nincs mit mondanom. Hol vagyok? Ki vagy? Te rúg madár! Zord külsőmtől nem leszek zordabb belülről. Sőt, talán ezzel kompenzál a teremtés kívülről, hogy ennyire természetszerűen jónak teremtett szívemben. S mondd, mikor volt igazán érvénye a szépségnek a jóság felett? Mikor volt, hogy jobban összefüggött szépség a jósággal, mint amennyire össze nem függhetett? Nézd meg jól, és rájössz, hogy a küllem mélyen tükre a szellemnek, de nem a szépség kapcsán. Nem úgy, ahogyan eddig is gondoltad. A szépség se az, aminek eddig láttad. Várás a szemüvegem. Alig látlak. Alig látok bármit is. Örülj neki. Itt rajtam kívül szinte senki nem lát semmit. Révész is rak fél szemére, mert esküt csalt, amivel fogadott az én szemem fényére. Látni látok, azóta még messzebbre. Akit nem vakít önnön szeme fénye, az lát csak igazán tisztán, de úgy már mit ér vele. Neked te ember, aki frissen csuktad le a szemedet, ott remeg szemhéjad bezárt kapuja alatt a halállal sem kioltható fényed. Én bennem a fény nyomorult életet élt. Ezért ment útjára, és hagyott belezuhanni ebbe a világ alatti világba. Még hogy bármi bárminek alatta van. És közben észre sem veszed, hogy semmi nem létezik, csak önmagad. Önmagad pedig nem lesz se magad felett, se alatt, se jobbra magadtól, se balra. És az, hogy ezt nem látod, azt jelenti, jó erős fény vakítja magát szemedben. Mi történt a révésszel? Miért fogja a fejét? Félig vak már. Ki kellett váljam a szemét, mert túl jól látott vele. Könnyezett már egész nap. Folyton. Minden nap. Megáradt már tőle a folyó, hogy cseppenként dagasztott a könnyével. Oda veszett a szemem fénye, mert ki kellett marjam a szemét. Sajnálom a szemed fényét, de én mit tehetek érted? Nekem sincs már fényem, azért kerültem ide. Már hogy ne lenne? Az a fény nem boldogság, nem is élni akarás. Az a fény szenvedély. S a szenvedés nem gyengítheti, sőt, inkább megerősíti. Miért nem jó a révész szeme fénye? Miért kell az enyém? Mert ő már nem tud igazán szeretni. Csak csókol, megcsókol mindenkit. Megsajnálja az összes szívet, ami ladikjában megdobban, és vízbe folytja őket még mielőtt átérne velük az örök szenvedés földjére. Szegény révész. Szereti az embert, és ezért kegyes vele. Ezért bíráljátok. Mit tudja az ember? Mit tudhatja, milyen szeretni? Szeretni nem azt jelenti, hogy kegyes vagy. Épp ellenkezőleg. Szeretni az erős lélek úgy szeret, hogy nem kegyes. Nem ítélkezik, nem keres igazságot, nem akar jót, mert igazsága és jósága, kegyessége, ítélő képessége csak az egyénnek van. A révésznek természetszerű feladatot kell ellátnia. A természet pedig nem kegyes, hanem természetes.
Davisnek nem állhat bárki. Neki folyton inogó hajóján kell stabilan állni. A zöldikja fából van, ami a vizet magába szívja, hagyja, hogy átjárja. A mélység mégse süllyeszti el. Csak ilyen ladikon lehet vízre szállni. De egyáltalán nem elég vízre szállni. A víz ugyanis minden. Ami minden, ami pontos, rendezett, kiszámítható, és mégis kiszámíthatatlan. A folyó megérinthető, de meg nem fogható. A mindenség is eképpen gyönyörű, de veszélyes. A révész nem lehet sem gyenge, sem olyan, aki érezni nem képes. A mi révészünk már hasznavehetetlen. Miért lenne hasznavehetetlen? Nem tud hideg maradni, a holtakat csak úgy ide-oda vinni. Már képtelen érzéketlennek lenni. Mindenkit, jót és rosszat, válogatás nélkül csak csókol. Szerelmes ő mindenkibe, szerelmes a mindenbe. Szerelmes jóba, rosszba, kegyelmükre mindjüket vízbe folytva csókolja. Hol a baj ezzel? Miért ne lehetne kegyes? Ha törött a lelke, hát hadd ragassza az csókokkal össze, és legalább megmenti a holtakat. Ha már meghaltak, halljanak mind örökre. Legyenek a semmiben. Nem szűnhet meg mindenkinek a szenvedése. Ez a baj, ez az, amiért erős lélek kell a révésznek, hogy dönteni tudjon. Ki megy az örök életben kárhozni, és kifulladhat az örök nyugalom folyójába. Nagyon ritka, hogy valakit feloldozhat. Egy évszázadban egyszer van ez neki megengedve. Még mindig nem értem, hogy kerülök ebbe a történetbe. Mi szükségetek rám? Miért beszéltek a révészről és dolgáról pont nekem? Ó, hát még nem jöttél rá. Te vagy az új, az erős és fényes lélek, aki felváltja majd a bolond révész gyötrődéséből. Nem akarok szenvedni. Miért térné meg nekem felváltani? Mert cserébe megkapsz engem, aki minden este munka után hazavárlak, hozzád bújok, lelked babusgatom. Ha az életed ellen érved van, én itt vagyok és megcáfolom. Ha lelked törne, esténként ragaszgatom. És azt az erőt, amire dolgod végezésében szükséged van, azt én adom. Sebeid ápolom, lényed palástolom, szádat csókolom, hogy legyen örömöd, kitartásod, hogy elbírd a feladatod. A bolond révészt is te csókoltad? Te ápoltad, te palástoltad? Én voltam, de elronthattam, mert az érveire cáfolatokat már nem találtam. Bolond lelke ragaszgatásába a sajátom is beletörött. Akkor kezdett igazán sírni az a vakszeme. Egykor igen illesen látott engem vele. Nem szeretnék sorsára jutni. Nem szeretnék megbolondulni. Folytassa ő, amit csinált. Annyira nem lehet őrült, hogy le kelljen váltani. Menj, ember! Menj, beszélj a révésszel, és nézd meg saját csillogó szemeddel, hogy szeme csillogása kialudt. Ó, egy új halott! Milyen gyönyörű vagy te is, mint amilyen gyönyörűek vagytok, mint. Gyere, ne félj! Már nem bántok senkit, csak csukd le a szemed, csókolj, és többé nem fáj már semmit. Én inkább a túloldalra mennék. Az van nekem megírva. Oda kell jussak, átvinnél? Nem én! Nem szállok többet úti céllal hajóba most már, csak sétaút, körbevezetés van, aztán mehetsz. Hazaküldelek a semmibe, és ha hazaküldelek a semmibe, jobb lesz ott neked, hidd el, mint bármely úti céllal halasz bármilyen célba. Akkor nem szállok be a ladikodba, nem vagyok hajlandó veled menni sehova, ha nem juttatsz át a túloldalra. Pedig jó lesne neked is, ha belépnél mellém. Az én bőröm tudja csak olyan lágyan simítani bőröd, mint a meleg tavaszi szellő. Az én kezeim tudnák csak erősen, olyan erősen szorítani kezeidet, mint amilyen erős az ember, ha meg kell halnia.
Az én fél szemem tud csak olyan igazult tekinteted mögé látni, mint amilyen igazult tekintetedbe lát az állat, amit leülsz, hogy meged. Ember, ne félj, én nem eszlek meg, bár szád úgy kóstolom majd, ahogyan az oroszlán tépi friss zsákmányát. És tüdődből a levegőt úgy préselem majd ki, mint ahogy a szerelmes képes orgazmusa közben szeretőjét szorítani. És ígérem, úgy fogsz majd meghalni, hogy szívem dobogása érted felerősödik, és ez a dobogás ringat majd örök álmodba téged. Megölellek inkább, mint hogy a túloldalra átvigyelek. Megölellek, mert szeretlek, és az örök szenvedéstől én megmentelek. Őrült vagy, nem lehet tagadni. Megőrültél, és nem vagy hajlandó a dolgodat végezni. Te nem vagy Isten, hogy kegyesen dönthess, kegyesen ölhess. Nem vagy már élő ember, hogy ilyen mély szenvedéllyel szerethess. Nem vagy gyermek, nem vagy csecsemő, hogy mindenkit szerethess. Nem vagyok, ez megmondható, de ki mondja meg, hogy kinek az élete mire való? Ki mondja meg, hogy nekem ez a feladatom más? Szenvedni, látni, evezni, végignézni elhulló reményeit, evezni, örökre nyomorúságában hagyni, aztán tovább evezni. A lelkem nem hajlandó már megfogni az evező lapátot. A lelkem már semmire sem képes, csak szeretni. Szeretni és szeretetből kegyesnek lenni. De őrült, nem lehet tagadni. De miért kellett egy ilyen mélyen érző embert ilyen kegyetlen feladatra kényszeríteni? Mert a kegyetlen feladatot végző kegyetlen lélek mindig nagyobb hatalomhoz jut, mint ami járja neki. Ilyen fontos feladatra csak ennyire erős kegyes lélek képes hatalomvágy nélkül. A kegyelemadás azonban kiváltság. Nem lehet mindenkinek megkegyelmezni. Hullu, én értem, hogy te ki vagy, és mit jelentesz, de a fű az miért susog? Ki adott neki hangot? Én a természet, bár tudom, nem látod rajtam, a legfontosabb tanácsos vagyok. Itt, ahol mindennek véges, ahol igazság nem létezik. A természetszerűségre van a legnagyobb szükség. A természet nem ítélkezik, a természet csak történik. De ha rajtam és a természetem múlik, te az enyém leszel. Te erős, fényes, te minden értékítéletben kincs. Miért pont én? Természetes kiválasztódás. Gyeltelek, olyan szépen csillogott a szemed, hogy melletted döntöttem. De én nem lehetek révész, már meghaltam. Nem haltál meg teljesen. Élsz még, s mégis halott vagy egészen. Nem mondd, hogy nem érted. Tudom, hogy érzed. Ha valaki segít, mert segíteni képes, az csak olyan lehet, aki érez. Ennyire mélyen érző emberből ezer évben csak egy kerül ilyen mélyre. Kell egy új révész. Ez megtört, s haszna vehetetlen. Ne hagyj minket cserbe. Akkor ne eljön senki a helyére. Minek kell a holtakat szállítani? Majd úsztak maguktól. A világ nem maradhat révész nélkül. Gyerekes gondolat. A rossz feladatot is valakinek el kell vállalnia. Ez nem kérdés. A kérdés csak az, hogy ki alkalmas rá. Én nem vagyok alkalmas. Már hogy ne lennél alkalmas? Amilyen gyenge, és szerencsétlen voltál az eddigi feladataidban, az életben mondhatni, éppen annyira rátermet lennél egy ennyire kevesekre szabható hivatásban. Tudod, itt már senki sem ítélkezik, nem kíváncsiskodik, vagy értetlenkedik. A révész hajójában már minden lélek csak saját magában is sorsán gondolkodik, mert már nincs meg az a kényelme, hogy mások felett állást foglalhasson. A révésznek pedig kitartóan, alázatosan és nyugalmat keltően kell viselkednie. Nem mindegy, milyen mondattal indítasz az örök szenvedésre bárkit. Lehet, hogy az utolsó szavaid, amiket szólsz hozzá, a végtelenségig csengenek majd füleiben. Te ebben jó vagy. Tudnád, mikor mit mondhatsz. Kiteszed a túloldalon, aztán pedig erőt véve magadon tovább haladsz. Hát ki fog engem szeretni?
ha én viszek át mindenkit az örök kárhozatba. Én szeretlek, teljes korom fekete szívemmel. Félek, gonosz vagy, mert aki ravasz és kegyetlen, annak gonosznak lenni könnyű. Gonosz csóke nekem nem kell. Aki sötét, nem mind gonosz. Talán csak szomorú. Gondolj bele. Ebben egyek vagyunk. Vállald el a feladatot. Míg éltél, nem találtál magadhoz hű feladatot. S cserébe vállalom melletted minden perced. Két révész nem szállhat egy csónakba. Hát akkor mit tegyek? Öld meg! Na, ebből elég legyen. Csak azért, mert nem kegyetlen, nem ölhetem meg. Ő képes kegyetlennek lenni. Egész eddig képes volt a dolgát végezni. Mire jó a képesség, ha nem használja? Hogyan repüljön a madár, ha szárnya van hozzá, de nem hajlandó? Hogyan ússzon a hal, ha uszonya van, de nem mozdítja? Hogyan segítsen a révész, ha evezőhöz nem nyúl, csak kegyességből mindenkit vízbe öl? Több akart lenni, mint ami. Az volt a feladata, hogy szállítsa őket. Nem pedig, hogy kegyességből vízbe ölje. De én képtelen vagyok megölni. Olyan ártatlan szemekkel néz rám. Majd én kiváljam a másik szemét is. Ennyivel tartozom neki. Ha már nekem adta önmagát, meg kell oldanom, hogy ne lássa a saját pusztulását. S ha én kiváltam a szemét, te majd azt teszed vele, amit ő akar tenni kegyességből te veled. Vízbe folytom. Ó, milyen gyönyörű, fényes, fekete tollak! Szerencsétlen gyenge szerelmem. Elhagyott az erőd, de én megkegyelmezek. Nem kell többet látnod az elveszett reményeket. Révész lettem, révész odalenn, és révész ide fenn.